Kihalt óriás Mamut. ormányos. Mamut. Jól van. Már ezt is. Nem jó. Te voltál ez a... Ja, én nem tudtam, hogy valaki rálépett egy macskára, vagy szóltál, hogy álljunk le. Jó. De akkor ugyanez a kérdés játsz. Jó. Technikai problémánk van, ugyanez a kérdés lesz optimálisan ugyanezzel a válaszsal. Nem. Első párbaj. Erika, kihalt óriás ormányos. Mamut. Nagyszerű. Barbara. Bocsánat, megállunk. Megint nem ment fel az a rohadék kérdés? Megint nem. Hát, az a kurva kopolytú beszorult. De ez is egy állat. Az állatok ma bosszút állnak. Nem kell a vakera. Igen. Jó. Most mi van? Most megtudtuk, hogy mamut, vagy még utána nézünk? Már az ugyanonnan, hogy első párbaj? Össze fog zavarodni. Oké. Első párbaj. Erika. Balázs Fec. Most akkor... Hát most akkor... Erre nem jó a mamut. Mert még nem halt ki azért. Hát miért nem? Jó, de nem tudom, lehet, hogy nem kedveled, de én ezt mégsem. Főleg, de és melyik napot is csináljuk most? Most akkor mi lesz? Most akkor elmondunk egy mamutot, meg egy Balázs Fecót, Bianco, vagy hogy? Igen. Mert én meg se tettem a kérdést, de a Barbara elmondta biztosan, biztos, hogy fél percnél többet kellett volna hallgatnia, és ezért elmondtam. Na hát ezt megkaptam, köszönöm Ja, szépen. bocsáss, még ne haragudj. Figyelj, sokkal jobb egy olyan rendező, aki ad instrukciót, mint aki nem ad, De hanem bocsáss, csak ne ül és haragudj, te szóra. most itt nem a rendező vagy. Tudom. Oké. Csak tudod, megszoktam, hogy beszélek. Érte, azt látom, igen. Csöndben maradok. Nem kell. Isten őriz. Erika itt van csöndben maradni. Ő meg nem szólal meg az Istennek sem. Honnan és mit fogunk tapasztalni, vagy nem? Tehát hogy szeretnétek? Tehát első kérdés, Mamut Balázs Fecó, vagy tehát milyen? Tegyétek vissza, mert elmondta. Igen. Igen, első párbaj. Mamut. Igen. Balázs Fecó. Kis hezitálást kérek, jó? És utána megyünk Igen tovább. Jó. Jó, és még hányszor tesszük föl Erikának ezt a kérdést? Mert az életben nem fog kiesni, hogyha mindig ezt a kérdést tesszük. Mamut Balázs Fecó, Mamut Balázs Fecó, holnap visszajön, kész. Csak nehogy fölcseréljük a két kérdésre a két választ. Na, drága szíveim, Na most akkor- az én legnehezebb kéréssel, majd ne röhögjük el, jó? Mert most ez teljesen spontán. Igen is. Próbálj meg komolyan venni, mint hogy ez egy komoly Köszönöm szépen. helyzet lenne. De mit fogunk fölvenni? Hiszen ez az. Jó. Felvétel. Első párbaj.